pénzrontó Habsburgok és az alacsony sorból felemelkedett spekulások után tudnál-e valakiről beszélni nekünk még, aki tulajdonképpen a magyarok fénysugara volt? Hát persze, ugye ennek a korszaknak mindenképpen szerintem a központi figurája Széchenyi István, gróf Széchenyi István. Hát már a család is, ugye főrang, grófok, főrangú család. Az apukája sem akárki volt, ugye Széchenyi Ferenc, ő az a magyar főnemes, aki megalapítja a Nemzeti Múzeumot, illetve hát a könyvtárát is odaadományozta, tehát egyszerre alapítja meg a Nemzeti Múzeumot, meg a Országos Széchenyi Könyvtárat, az ő. Az anyukája egy festetics, tehát nem akármilyen család, és ott harcolt 1809-ben a győri csatában a franciák ellen a nemesi felkelés soraiban, és aztán 1813-ban a Lipcsei csatában ilyen parancsőrtiszt volt, ez azt jelenti, hogy ilyen kis leveleket kellett vinni a parancsnokoknak az utasításaival, és akkor ez egy veszélyes szakma volt, mert ugye általában ezeket a parancsőrtiszteket igyekeztek lelőni, de helytállt, és ott harcolt. És azt a karrierjét a hadseregben képzelte el, tehát ő nem, persze megkapta a birtokból a neki járó részt, de nem mint fölműves akart karriert csinálni, hanem mint katonatiszt. De hát a véget értek a napóleoni háborúk, és a magyarokat nem nagyon szerették. Meg ugye Széchenyi ugye, régi szókimondó ember volt, aztán valahogy mindenkit előléptettek, csak őt nem. És amikor már személyes kihallgatásokat is kérti a vezetőktől, már Metternichtől is kért személyes kihallgatást, és ott kiderült a számára, hogy neki a hadseregben nincs karrier, akkor ott hagyta a hadsereget, és akkor ezután következik az időszak, amikor Veselényével már korábban összebarátkoztak, és együtt indulnak el egy ilyen nyugat-európai kőútra, ami több évig tartott, és hát alaposan áttanulmányozták a 19. század elejé a 20-as években, 19 vagy 10-es és 20-as évekbeli Európát is. Óriási meglepetésként érte őket az, hogy mennyivel másabb világ van például Angliában. Ugye ott már a kapitalizmus már beindult teljes erővel, ott már nem jobbágyakról már ugye évszázadok óta nem beszélhettünk, és úgy összehasonlította a magyar viszonyokat az angol viszonyokkal, és hát úgy gondolta, hogy nem véletlen az, hogy ő itt van és látja ezeket, ő neki valamiféle elhivatottsága van, neki tenni kell valamit azért, hogy a hazája, Magyarország is a legfejlettebb országok sorába kerüljön. És bár még ekkor fiatal volt, és így lassan értek benne ezek a gondolatok, de elutazott, ugye Pozsonyban volt az 1825-ös országgyűlés, ahol egyébként igazából semmiféle fontos dolog nem történt, csak azért egyeztük meg, hogy akkor volt egy országgyűlés, mert már nagyon régen volt, és Széchenyi maga megjelent ott, és noha neki az alsó táblán, és noha mint főnemesnek ugye neki szava nem lett volna, de mégis felszólalt, és ott ajánlotta föl a birtokainak az egyéves jövedelmét azért, hogy egy tudós társaságot hozzanak létre, ami a magyar nyelv művelésével foglalkozik. Mondta ezt ő, akinek ugye az anyanyelve, mert az édesanyja nem beszélt magyarul, az édesanyja beszélt magyarul, hanem ő először tanult meg németül, és csak utána magyarul, tehát második nyelvként tanulta a magyart, és mindig volt egy kis akcentusa. Ebből kifolyólag ő volt az, aki mégis azt mondta, hogy akkor legyen egy ilyen dolog. És hát nem csak az ő felajánlásából, hanem mert nagyon sokan volt, aki csak 1 forintot tudott felajánlani, rengeteg sok ilyen mélyérzésű, de hát szegényebb ember is volt, aki adakozott. És
következő években ugye összegyűlt annyi összeg, és akkor megindult ennek a tudós társaságnak a működése. És és ismert ember lett belőle. Pillanatok alatt ismert ember lett belőle. 1830-ban fordult elő vele az, hogy elment egy bécsi bankhoz, hogy hitelt vegyen fel a birtokaira, mert hogy szerette volna, amit látott Nyugat-Európában, hogy hogyan kell kinézni egy korszerű mezőgazdasági üzemnek, egy olyat szeretett volna létrehozni, és a bank azt mondta, hogy nem ad neki, ő nem hitelképes, nem ad neki kölcsön. És azt mondta, hogy én, hát több ezer holdam van, hogy nem vagyok hitelképes. És akkor szembesült azzal, hogy az ősiség törvénye miatt ugye azt a birtokrészt, arra a birtokrészt, azt nem lehet elidegeníteni. Az ő birtokainak a nagy része olyan volt, hogy nem lehet elidegeníteni. Ugye ez annak idején, 1351-ben, amikor Nagy Lajos meghozta ezt a törvényt, akkor ez egy korszakalkotó törvény volt. Ez abszolút védte a kis és középnemeseket, a főnemeseknek a garázdálkodásától, de 1828-ra, 29-re, 30-ra ez már egy túlhaladott törvény volt. Persze van, aki vitatkozik ezzel, mert ugye azt mondják, hogy ha megmaradt volna az ősiség törvénye, akkor nem került volna be a kapitalista vérkeringésbe a magyar termőföld. Vagy a magyar termőföld egy nagy része nem került volna be, és akkor nem került volna külföldi kézbe. Mert ugye nagyon sok termőföld. Igen, de akkor hogyan lehetett volna megcsinálni azt, hogy egy fejlett mezőgazdaságunk legyen. Tehát ez nem könnyű kérdés, azt hiszem, de Széchenyit ez nagyon foglalkoztatta, úgyhogy gyorsan írt is egy könyvet erről, az a címe, hogy a hitel, 1930-ben. És persze óriási vitákat váltott ki a többi főnemes, írtak mindenféle ellencikkeket, úgyhogy a következő évben írt még egy könyvet, annak az volt a cím, hogy Világ. Ez magyar azt jelenti, hogy világosság, tehát hogy megvilágítom, hogy mit akartam igazából ott mondani a hitelben. Tehát egy ilyen magyarázó kötetet írt. És azt gondolt, gyakorlatilag ami 12 pontot majd 1848-ban elfogadnak, azoknak az alapjait ő már a hitelben megírja. Tehát a közterviselés, a jobbágyoknak a felszabadítása, ugye ő még ott vacilált, hogy az állami kártérítéssel, vagy pedig a jobbágy maga gyűjtse össze rá a pénzt, ezen még ott vacilált, de azt mondta, hogy a korszerű gazdaságot, korszerű mezőgazdaságot nem lehet robotmunkára, nem lehet a jobbágyok munkájára építeni. Bérmunkásokat kell alkalmazni. Ugye ez kapitalizmus alaptétele, hogy bérmunkásokat alkalmaz. Ő észrevette ő is, vagy rájött ő is, és ezt meg is írta. Aztán még írt Stádium címmel is könyvet, és hatalmas ilyen közéleti tevékenysége volt. Ugye ő indította be hajózhatóvá tette az Aldunát, ugye tele volt sziklákkal, a Vaskapuszoros tele volt sziklákkal, ugye hajózhatóvá tette az Aldunát. Egyáltalán a hajózás, gőzhajózást a Dunán, a Balatonon ő indította el, kaszinót hozott létre, amit nem úgy képzeld el, hogy rulettezni lehet, hanem az volt a célja, hogy ott gyűjjenek össze a gazdasági élet, meg a politikai életnek a szereplői, és akkor legyen közöttük párbeszéd, le tudjanak ülni egymással és megbeszélni dolgokat. Vagy lóversenyzés. Ugye még könyvet is írt, a Lovak Múl címmel. Ő indítja be a lóversenyzést. Ugye Magyarországon mindig is nagyon fontos volt a lótenyésztés, a hadsereg a császári hadsereg Magyarországon fedezte a ló szükségletét, de most már akkor legyen ez szabályozott, azt mondta. És akkor legyenek versenyek, lássuk, hogy melyik fajta ló a legjobb fajta, és nem esítsünk. Tehát ilyen gondolatai voltak. És aztán
Majd 1832-36 között jön az első úgynevezett reformországgyűlés, ahol már megjelenik Kossuth, illetve hát ekkor még Kossuth ilyen országgyűlési tudósításokat ír, de egész egyszerűen, tehát Széchenyitől elválaszthatatlan a reformkor. Tehát az ő volt az. Aztán később persze túlhaladott lett, vagy hogy mondjam, másfajta radikálisabb gondolkodók kerültek előtérbe, de hát az ő személye, az ő inspirációja nélkül szerintem ez nem sokkal később indult volna el, ha elindult volna egyáltalán. Egy nagyon, nem véletlenül nevezte Kossuth Lajos őt a legnagyobb magyarnak. Köszönöm a beszélgetést.